Hallottál már a vonatról, ami a lélektársadhoz vezet? Nem a szokásos állomásokon a megszokott időpontokban fogod megtalálni, de az a hír járja, hogy holtalan éjszakák után 4:20 és 4:40 között érkezik. A vonaton mindig tarts zárva a redőnyöket. Nagy lesz a kísértés, hogy kinyisd őket, de ne tedd. Időnként hangokat fogsz hallani, amik kintről suttognak, elárulják neked minden titkodat és legnagyobb félelmeidet, de bármit is teszel, ne nézz oda. A kalauzok magányosak, mert mindig másokat visznek el a lélektársukhoz, de a sajátjukat sosem kereshetik meg. Szívesen beszélgetnek, de ne említsd a szerelmet. Légy különösen óvatos, amikor az óceán mellett haladsz, lehet, hogy bálnák éneklését hallod kintről. Gyönyörűen és hipnotikusan fog hangzani, de azok nem bálnák, és ez más óceán, amiről eddig hallottál. Akkor is tartsd lehúzva a redőnyöket, amikor érzed, hogy a vonat már elhagyta a síneket. Ez a vonat más bolygókon és más galaxisokban is megáll, csak ne nézz ki, bármit is látsz meg először, ott kell maradnod. Még a kalauzok sem tudnak segíteni. Ne feledd, hogy lélektársad valószínűleg nem olyan lesz, mint amire számítasz, és nincs visszatérítés, a jegy egyirányú.